Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek a Waterless Wash nevezetű termékét fogjuk megnézni, ami ilyen víz nélküli mosó, tehát igazából ezzel a termékkel körbe lehet tisztítani az egész járművet. Na most én nem az egész kocsit fogom vele tisztítani, hanem csak egy panelt, mert van pár hasonló termék, amit ezen a kocsin szeretnék még kipróbálni. Előre jelzem, hogy igazából nem ilyen koszosságú kocsikon kell ezt használni, tehát ez már nagyon koszos hozzá. Ezt csak akkor érdemes tényleg, ha az ember lemosta az autóját, de pont viszed egy autókiállításra a tréleren, vagy nem tudom, 2 utcára laksz a kiállítástól, elgurulsz, és akkor poros az autó, akkor, vagy poros lett az autó egy kicsit, akkor ezzel át tudod törölgetni biztonságosan. De most megnézzük ezen a gépjárművet, ennek már sokat nem árthat. Ugye eszi a rozsdait ott, meg van rajta karc is bőven, és meglátjuk, hogy tisztít. Úgyhogy kezdjük is. I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can take another night with you on like this, so let's go. I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime, so if you don't mind we will dance till it's way past late. Another course that we can fly with the baseline. I know. Boys be boys, ain't no excuse, babe. Now hey you, oh hey you, I know you can find someone better. Oh hey you, oh hey you. He's a vagabond, he won't love you better. I can watch you sinking down on the bottom ship. So count to 10, then again, Mississippi. You've been crying over him for a lifetime, so if you don't mind we will dance till it's way past late. Another course that we can fly with the baseline. I know. Boys be boys, ain't no excuse, babe. Now hey you, oh hey you, I know you can find someone better. Oh hey you, oh hey you. No, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetailnek a Waterless Wash nevezetű készítménye. Kezdem a szagával, ez az émegős, gusztustalan rágógumi szaga van, legalábbis az én számomra, én utálom a rágógumit, aki régóta követi a csatornát, az már tudja. Úgyhogy személy szerint nekem nem adja a jelet a szaga, de mindezt leszámítva egyébként szépen dolgozik, madárülléket is gyönyörűen lehozta, a felületet is szépen tisztította. Én azt mondanám, hogy tehát ahogy a videó elején is mondtam, ha enyhén koszos a kocsi, akkor használjátok, ne amikor ilyen retkes, mint ez. Valamint mindig legyen, tehát én azt szoktam ajánlani mindenkinek, akivel beszélek, hogy vagy egy ilyen víz nélküli mosó, ez a Waterless Wash, vagy pedig
egy quick detailer, egy szóróviasz legyen mindig a kocsiba egy mikroszálas kendővel, mert ha tele fossa a gólya, például a kocsit, akkor szépen le lehet vele szedni, mielőbb feláztatni, mikroszálassal pedig lehúzni. Inkább egy kevés hajszákharc legyen a kocsin, mint hogy beleégjen a madár ürülék a lakba. Úgyhogy nyugodt szívvel tudom ajánlani, a szagával csinálhatnának valamit, de ez most csak az én személyes preferenciám. Úgyhogy ezzel a videó végét is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!